Ó, miért hagytam el az ösvényt, hol várt a szabadság hona? Ó, miért tévejettem önként hívságok nagy útjaira? Felébredtem tömlöci mélyen, béklyók vannak két kezemen, és mind erősebb a vágyam, érzem, szabadság, nem jársz már velem. 2 héttel az esküvő után írtam ezt a verset. Talán el tudják képzelni, hogy éreztem magamat akkor. A császárt ugyan nagyon szerettem, de alig láttam, mindig dolgozott. Ellenben Zsófia főhercegné minden nap, minden órájában jött lesni, mit csinálok. Eltökélt szándéka volt, igazi, a fiához méltó császárnét faragni belőlem. Minden, mit tettem, rossz volt, mindenkit leszólt, akit szerettem. Mindenről tudott, mert kémkedett utánam, és úgy féltek tőle a házban, úgy reszkedtek. Persze, hogy mindent elmondtak neki, és ő mindenből államügyet csinált. Sokszor úgy leszidott engem, de még a császárt is, mint egy iskolás gyereket. Amikor az első gyermekemet vártam, akkor is mindig jött, és lecipelt a kertbe, mert azt mondta, hogy kötelességem mutogatni a hasamat, hogy a nép lássa, hogy igaz. Aztán azt az örömet sem hagyta megélnem, hogy édesanyja lettem. Bármilyen hosszú és kínkeserves volt a vajúdás, soha nem felejtem el azt a pillanatot, amikor először láttam a kislányom arcát, amikor először vehettem őt a kezembe. De ezt is elvette tőlem. Néhány héttel később átköltöztette a gyerekszobát az ő lakosztálya mellé, mondván, hogy még én is gyerek vagyok, hogyan tudnék hát nevelni egyet. Aztán megérkezett Gizella lányunk, és ugyanez megismétlődött. És innentől kezdve állandósultak a harcaink. Erzsébet, amikor kezében tartotta az első gyermekét, nem sokkal azután írta egy rokonának, hogy az én kisbabám valóban nagyon aranyos, és mind a császárnak, mind jó magamnak sok örömet okoz. Eleinte olyan furcsa volt, hogy van egy saját gyerekem, egészen ismeretlen boldogság. Sajnos ennek a boldogságnak véget vetett Zsófia főhercegné, ugyanis, mint ahogy hallottuk, maga lakosztályában helyeztette el a gyermekszobákat. Zsófiát, az első kislányt saját magáról nevezte el a főhercegné, a másodikat már meghagyta a szülőknek. Egyébként Ferenc Józsefnek sem tetszett, hogy Zsófiát magáról nevezte el az édesanyja. A második gyermeket azért is hagyta meg, mert az is egy csaklány volt, úgymond, úgyhogy nem érdekelt, hogy fogják hívni. Úgy volt vele, hogy a következő gyermeket ő már eldöntötte, az majd úgy lesz hívva, hogy ő akarja. És Gizellát a magyar királynénkról nevezte el egyrészt, első magyar királynénk Szent Istvánnak a felesége bajor hercegnő volt, és Erzsébet is bajor hercegnő volt, úgyhogy ezáltal a bajorok felé is volt ez egy gesztus, és a magyarok felé is, ugyanis akkor is már Erzsébet szerette a magyarokat, olyan értelemben, hogy már szimpatizált velük nagyon. Annyira nagyon szeretett volna magyar földre lépni, már az eljegyzésétől kezdődően nagyon megkedvelte a magyarokat. Én úgy gondolom, hogy az volt az első fő vonás, hogy a magyarok is lovas nép, és Erzsébet nagyon szeretett lovagolni, és a szabadság szerető nemzetként ismerte meg a magyarokat. Akkoriban a forradalomról sokat hallott, hogy nemrégen leverték a forradalmukat. Végül 1857-ben érkezett el az a pillanat, amikor magyar földre léphetett. Nagyon szerette volna, hogy hazutazás során a gyermekei is vele vannak, a kis Zsófia és a kis Gizella. Sokat küzdött ezért, állandó harcok voltak az anyósa és közte, a férje pedig nem állt ki mellette. Ezen alkalommal is. A gyermekek Bécsben betegeskedtek, azonban az udvari orvos most ez alkalommal az édesanyja mellé állt, és azt mondta, hogy csak fogzási problémájuk van, nyugodtan el lehet őket vinni Magyarországra. A főhercegné tajtékzott, nem azért, mert féltette elsősorban a gyermekeket, hanem egyrészt azért, hogy az ő akarata az kudarcba fulladt, és Erzsébet magával vihette őket.
Úgyhogy nem sokkal később, mert a királyi pár hajón érkezett meg, a gyermekek pedig vonattal érkeztek. Erzsébet nagyon boldog volt, hogy együtt lehetett a férjével és 2 gyermekével, Zsófia főhercegnétől távol. Úgy érezte, hogy győzött, hogy megnyerte ezt a csatát Zsófia főhercegné felett, azonban sajnos, mint kiderült, ez nem egészen így volt. Vannak az életben olyan helyzetek, amikor azt hiszük, megnyertünk egy csatát. Aztán a következő pillanatban kiderül, hogy nem, hogy csatát nem nyertünk, hanem egyenesen elvesztettük a háborút. Amikor arra kértem a császárt, hogy hadd jöjjenek velem a gyerekek Magyarországra, nem akartam rosszat. Egyszerűen csak magam mellett akartam őket tudni, és nem a főhercegné kezei között. Nagy nehezen végre elértem, hogy ne legyen teljhatalma felettük, és minden pillanatot meg akartam ragadni arra, hogy velem legyenek. Amikor láttuk, hogy Szofinál nagy a baj, én vele akartam maradni, de sem az orvosok, sem pedig a személyzet nem hagyta ezt nekem. Azt mondták, menjen csak császári felség, a gyereknek csak jön a foga, ezt bízza ránk, kérem. Felséges asszonyom, nem zárkózhat be a gyerekszobába, a magyar nép számít a megjelenésére, nem okozhat csalódást. Talán tudják, hogy mennyire szerettem én mindig a magyar nemzetet. De akkor bár csalódást okoztam volna. Akkor bár a lányom mellett maradtam volna. Ezért adtam át utána Gizellát és később Rudolfot is a főhercegnének. Neki úgyis az volt a kívánság, hogy ő nevelje a gyerekeket, én pedig rettegtem, hogy még egy rossz döntés, és nekik is ártani fogok. Így hát a főhercegné győzött. Hogy mekkorát hibáztam ezzel, arra csak később jöttem rá. Egy tapasztalatlan gyereklány döntése volt ez, amit aztán egész életemben bántam. Erzsébet még mindig gyászolta a kislányát, elveszített kislányát, itt láthatjuk őt a képen is, ebben a keretezett képen. Azonban engednie kellett, és még egy újabb terhességnek kellett, hogy kitegye magát, meg is született hamar Rudolf trónörökös. Ezen a képen, amely ezt hirdeti, hogy megszületett a kis trónörökös, itt látjuk Rudolfot, itt mellette Gizellát, mindenképpen szerette volna a császári pár, hogyha az elvesztett kisgyermekük is rajta van, és ezért került ez a portré erre a képre.